1989. augusztusában a Német Demokratikus Köztársasági Weimarban élő Kurt Werner Schulz és Gundula Sofitel 6 éves Johannes fiúkkal Magyarországon keresztül nyugatra tartottak. Mint akkoriban oly sok keletnémet honfitársuk, tiltott határátlépést terveztek. Nyáron már világos volt a hatalom számára is, hogy a keletnémet turisták egy jó része nem akar visszamenni az NDK-ba, és valami lehetőségre vár. Hiszen akkor minden nap volt határsértés. Tele voltak a kempingek, ahol a keletnémetek voltak Budapesten és a Balaton körül, ezt tudjuk. Mi is láttuk Debrecenben, hogy Magyarország egy ilyen zárt terület, és igazából ide már nem tartozik oda, a másik oldalon még nem. De végül is mindannyiunkat szerintem az motivált itt akkor az országban, minden ilyen kis ellenzéki emberkét, hogy tépkedhettük az oroszlán bajszát, és furcsa, hogy nem harapott. Néha oda kapott persze, de nem harapott és nem zabált föl minket. Amikor mi megcsináltuk ezt a meghívót német nyelven is, itt a térkép, időpontok, stb. Bauabund, mit, ugye, Bonsd és Vid, németül, ebből mi 3000 darabot tudtunk nyomatni. Mert a Feri ötlete az volt, ami nagyon helyes volt, hogy a határon gyújtsunk tüzeket, és süssünk szalonnát, úgyhogy a csapat egyik fele Magyarországon ül, a másik fele meg Ausztriába. Demonstrálva azt, hogy ez Magyarországon lehetséges, ugyanis ez Magyarországon 1989. augusztusában lehetséges volt. Azért is nem szeretek erről túl sokat beszélni, mert számomra ez egy nagy-nagy katarzis. Én ott voltam közvetlen a kerítésnél, amikor a németek áttörtek, sőt én vettem le a lakatot, mert ugye ezt nem tudták írni. Az a pillanat, amit ugye nehezen felejtünk, és azt hiszem egy folyamat része volt, egy olyan folyamat, aminek ott kellett akkor beteljesülnie, és sehol máshol. Én már erről az áttörésről olyan nehezen beszélek, mert ott lehetett látni, hogy ott nem áttörés volt, ott kinyitották a kapukat nekik. Hát a kapuról a lakatot levették, a kaput csak ki kellett nyitni és át kellett menni, meg annyira fel van fújva ez a nagy áttörés. Ha a határőrség úgy állta volna a helyét, hogy nem kapott volna utasítást, hogy másképp viselkedjen, ott senki nem tör el. Wo wir dann in dem Gebiet gewesen sind, dann hat man uns ja das erste Mal festgehalten, wir mussten unsere Papiere zeigen und man wollte uns zurückschicken. Und dann haben wir so getan, als ob wir zurückfahren und sind dann aber in eins von diesen Dörfern. Und da haben wir einen ungarischen Mann angesprochen und er hat gemeint, er könnte uns helfen. Wir sollten aber den Tag abwarten und es nachts probieren. Hatalmas nagy darab ember volt, úgyhogy te azt hiszem, hogy ő volt. 2-3 óra hosszán belül elmentek onnan. Ők Zsirán töltöttek éjszakát, de ott is elengedték őket, aztán a következő este lett az, amikor megfogták őket is a bivakodásba, agyonlőtték. A parancsnok úgy helyezi el a zárócsoport tagjait, hogy biztosítva legyen a jó kilátás, a kilövés, az átszállzási lehetőség és az összeköttetés. Und dann bin ich mit Johannes weitergerannt, weil den Kurt hat man festgehalten, so hat man mir dann erzählt. Und dann habe ich nur gehört, weil es war ja dunkel, konnte man nichts und ich habe nicht zurückgeschaut, dass man sich geschubst, gerangelt, ich weiß nicht. Und dann fielen halt die Schüsse. Und dann habe ich nach dem Kurt gerufen und bekam keine Antwort. Und dann bin ich halt stehen geblieben und bin mit Johannes zurückgelaufen. Találkoztunk az útnál, és akkor volt nála egy nagy táska, a táskával oldalról megütött, szóval fejbe ütött, és én elcsúsztam a sárba, ő is ugyanúgy elesett, és el akart venni a fegyveremet, de én ezt nem engedtem, és akkor közben megindult újból a határ fele, és akkor én elkaptam a lábát és a bokáját, és ő meg ahogy fordult, úgy a másik lábával fejbe rugott.